Az LNK Legend jig-horgok többféle súlyban és méretben kaphatóak. Külön vannak súlycsoportok színnel jelölve, ami például fehérrel van jelölve a 1,5 grammostól az 5 grammosig, zöld jelölést kapott a 8 grammostól a 12 grammosig, sárga jelölést kapott a 15 grammostól a 22-ig, míg a 30 grammostól a 44 grammosig kapott piros jelölést. Ezen belül vannak még a horog méretek, ami terjed 6-os mérettől egészen a legnagyobb 5-0-ás méretig. Kiveszek egy számomra átlagos méretet, hogy megmutassam azt, hogy mit is tud egy ilyen horog, mitől is annyira jó. Egyrészt a horog, amire épült az egész, az egy japán gyártmány, japán tervezés, japán acél, több japánt nem tudok hozzárakni. A horog a Maruto gyártmánya, ez egy nagyon vékony, húsú, rendkívül elős, nagyon jó öble van neki a plasztikok feltűzéséhez. Rendkívül hegyes, tehát ezt csak akkor tudjuk meg, hogyha tényleg a ujjunkkal leellenőrizzük. Mikroszalkállal rendelkezik. Mindezek összessége azért nagyon fontos tulajdonság, mert így sokkal könnyedébben megakasztjuk a halat, kevésbé üt nagy sebet a halunkon, így ezzel a mikroszakállal tökéletesen megtartjuk a halunkat. Ami fontos még, hogy a horog mat fekete színű, tehát nem fog megcsillanni, nem lesz zavaró a halak számára. A horog szálnán egy kampó található, ami a plasztik csali megtartására szolgál. Ezzel sokkal kisebb sérülést okozunk, mint egy ráöntött tólomrésszel, illetve így az egész vékony plasztik csalikot is fel tudjuk tűzni a jig-horogra. Nagyon speciális nyújtott feje van ennek a jig-horognak, nem véletlen, hiszen a ragadozó szájakba, hogyha belekerül, ez már hosszas tapasztalat, egy ugyanekkora súlyú, nagyobb gömb sokkal könnyebben elakad, és akkor van az, hogy például a süllőfogak, gerebenfogak nyomot hagynak, és nem bírjuk úgymond kirántani ezt az olmot a süllő szájából ahhoz, hogy úgymond akadjon is a horgunk. Ezzel a hegyesebb formával sokkal könnyedébben fogjuk megakasztani, könnyebben megtartjuk a halat, és hát ez az erősséggel a fárasztás végéig ott fog lenni a horgunkat, és ezzel valószínű több halat is fogunk fogni.